Üdvözlök mindenkit! Sziasztok! Ebben a videóban ez a címe, hogy próbáld ki nevetés nélkül. Ez a videó most, hogy ez az első 4 számos. Gondoltam, hogy csinálok még ilyen gondoltam, hogy ilyen videókat csinálok, úgyhogy remélem nektek tetszeni fog ez a videó. Bocsánat a hangzavarért, úgyhogy akkor vágunk is bele. Ender, what? Hát ilyet nem látni minden nap. Get on the edge, have some success out there. Get everybody out flanking it. Come right back with Kyle Echo. Echo has 9 carries in the middle of the field. And Candido. Igen, egyszer vettem magamat itt a pár másodperc előbb, vagy ezelőtt. Úgyhogy egy nevetés, úgyhogy már volt. Ha megzentem az 5-öt, mondjuk nem tudom, 10 perces ez a videó most, akkor vágunk is bele, és ha halljátok azt, hogy nem mindig beszélek benne, mert megállítom a videót, akkor bocsánatot kérek, ugyebár. Na akkor meg még egyszer vágunk is bele. Hát, azt a mennyi macska. Van egy pár darab. Végül is. Hát az kemény volt. Diabetes. Ez inkább nem vicces akar lenni, ez inkább ilyen cuki féle, vagyis imádnivaló, vagy ilyesmi. Na akkor folytassuk tovább. Ha észrevettek egy-két beszédmást, akkor sajnálom. Alright, that's good, that's good, that's good. Na mi lesz? Rádobja? Oh. Hát az kemény volt. Hú. Na, ebből mi lesz? Remy, come. De cuki. Remy, sit. Speak. Fuck. Good boy. Away. Away. Mint ezzel a leghíresebb süteményben. Olyan gondoltam. Szerintem belepörgetek ebbe a videóba, de csak azért, mert Я сегодня тебе принёс. vagyis izébe. Ebben sajnos 15 percig van az idő, és pont azért. Na, С неба букет из пышных роз, не тюльпаны и не Cuki lesz лилии, szerintem. а всего лишь петунии и... Hát azt mondom. I would love Go to. ahead. I want to see this. No. That just wasn't right. Yeah, I know. Hát, I know. ezt tudom. See that in the blooper reel. Yes, we will. It's in you. Elkapja egyáltalán? How could you be running? It's in you.
Ha halljátok a számítógépet, akkor sajnálom, mert le sem gépezik. And that's my vibrator. Ö. Hát ez fura... Ó, volt ott valami. Várjatok. Ó, leverte a kislánynak a sokáját. Na. Hát az kemény volt. Egy csávó csak úgy nekiugrott. Esküvőre. No end. Randy. Na. Nem kellemes. But then... Szegény kis kutyák. Átmegy a saját kölyként, vagy másnak a kölykein. Jack up to discover this amazing thing. It's called Plane Kick. Where have you been? Check it out. Well, he's dead. Now, yesterday morning, I came out into the front yard. Dogs were across the road. And as soon as they saw me, they came bounding over. And I just made it into the front door in time. Hát ez kemény volt. Na nézzük. Hát... Ez kemény volt. Ez a kígyó. Hát... Lehet azt hinni, hogy egy igazi motor. Csak az inkább ilyen robogóféle volt. Szegény macska. Belapörgetem. Visszapörgetem. Ez mi volt? Mi volt? Na nézzük. Jaj, szegény gyerek. In their tongue, he's Dovahkiin, Dragonborn. Much overwear, it's gonna be hot. Try that? And I don't need a jacket. Thanks, Arthur. Jacket. Jack? Thanks, Arthur. Belapörgetek azért. Na nézzük. Hát ez kemény. Egy kis légy, vagy ilyen nagy bögölénynek kell lenni. Na. Hát ez kemény volt. Ez kapott. Na, új. Szegény gyerek. What the hell, Carl? Hát ilyeneket nem látni minden nap.
faticando tantissimo. Vai Pancino, fatti una corsa. Ó, Gyurikám. Pancio? Hát ennek a videónak eleve most ennyi is lett volna. És én Lajos voltam. És ha nagyon tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. És írjatok kommentet, hogy milyen volt. Igaz, hogy nem tudom, hogy egyszer vagy kétszer nevettem magam, de hát az nem direktből volt. Hát ennek a videónak ennyi is lett volna. Én Lajos voltam. Sziasztok!